A Phoenix Televízió munkatársai és kamerája rendszeresen elkíséri a város vezetőit és a polgármesteri hivatal munkatársait, ha egy tiszafüredi szépkorú idős embert köszöntenek 90-95 esetleg 100. születésnapján. December 18-án Kálmán Balázs bácsit és családját látogattuk meg, aki szintén kerek születésnapi évfordulót ünnepelt. Most tekintsék meg az eseményen készített összefoglalót. December 18-án érkeztek a vendégek a Bánzsigmond utca egyik családi házába, ahol szíves szóval kedvesen fogadta a háziasszony Szalai Józsefné Iduka az érkezőket, Újvár Imre polgármestert, Koltai Lászlóné anyakönyv vezetőt és a Phoenix Televízió munkatársait. Koltai Lászlóné az, aki a szépkorú tiszafüredi lakosok köszöntését előkészíti, ami nem egyszerű dolog, fel kell keresni a családot, megtudakolni az ünnepelt életrajzát, egyeztetni a köszöntés időpontját, megrendelni, megvásárolni az ilyenkor szokásos ajándékokat. A hivatalos köszöntő ezúttal is Újvár Imre polgármester feladata volt, aki szeretettel köszöntötte az ünnepeltet, Kálmán Balázs bácsit és családtagjait, majd egy rövid méltatást, életrajzot olvasott fel. Balázs bácsi 1928. december 22-én született Kunmadarason. 8 éves korában elvesztette édesanyját, majd nagyszülei nevelték. Édesapja második házasságából 2 testvére született. Kálmán Balázsnak nehéz gyermekkora volt, napszámosként, pásztorként dolgozott, lóval szántott, vetett. 1954-ben nősült meg, felesége Muliter Ida volt, akivel 60 évig éltek boldog házasságban. Balázs bácsi házastársa 2015-ben hunyt el. Számára ez még ma is nagy szomorúság. 36 évig dolgozott a vasútnál, ahol tanulni kellett, ha előbbre akart jutni. Volt tanács tagatisza Füretisza szőlős közös tanácsnál, és önkéntes rendőr is. Egy lánya van, Kálmán Ida, aki családjába fogadta. 3 unokája, 1 dédunokája született. A család majd karácsonykor jön össze, hogy köszöntse a nagyapát, dédapát 90. születésnapja alkalmából. A hivatalos köszöntés annak az emléklapnak az átadásával zárult, amelyben a magyar kormány nevében Orbán Viktor miniszterelnök kifejezi tiszteletét a szépkorú polgár részére. Az önkormányzat részéről a születésnapi tortát, egy szép cserép, Mikulás virágot és egy ajándékcsomagot adtak át Balázs bácsinak, aki örömmel beszélt hosszú életéről, a nehéz gyermekkorról, boldog házasságáról, a szőlőről, amit szabad idejében művelt meg, az egészségére nem panaszkodott, bár járkálni már nem nagyon tud, igencsak fáj a lába. A születésnapi köszöntő után a jelenlévők egy pohár alkoholmentes pezsgővel kocintottak az ünnepelt egészségére. A Kálmán Balázs bácsival készített hosszabb beszélgetést december 26-ai műsorunkban láthatják majd, kedves nézőink.